Szevasztok, én Tompi vagyok, és ez itt a Kerbal Space program. Ismét itt vagyunk, megyünk a Minmusra. Egy eléggé kifinomult rakétatechnikát használok, ezt nem tudom, most a múltkori részben használtam-e. A lényeg, van pár stage-ünk, amit természetesen nem jól hoztam össze. Van egy-két solid fuel, az fölvisz ameddig, nem sokáig, de az a 2G-s erő az elég jó. Így hatásosan vitt. Na, majdnem 6000 méterig. Na, beteg voltam a múlt héten, aztán ezért maradt ki egy egész hétvége. Pedig a videó már kész volt, sőt készen a következő is, és már a gondolati terve megvan a továbbiaknak. De poént nem lövök le, elég sok gyorsítást fogtok most is látni, mert vannak unalmas részek. Na jól látjátok, 5 gyorsító hajtómű van a hátulján. Illetve ez... Igen. Na most ugye 2 külső levált. Igazából a középső az nem volt elég, úgyhogy rá kellett raknom még 2. Így elég szépen elhozza a periopszist is a gyakorlatban. Túl sokat nem hacacáréztem, rögtön mentem a Holdra. Illetve egy talán... Ja igen, itt van egy bemutató a hajóról. Igen. Na a felső része a leszálló egység, az elég egyszerű, az alsó az pedig ugye ahhoz elvisz a Minmusig. Azért a Minmust választottam, mert sokkal könnyebb rá leszállni, mint a másik, a Holdra, a Moonra. Úgyhogy ott így nagyon kévéssel nehezebb odáig kimenni, de ez abszolút nem számottevő. Úgyhogy Minmus az irány. A leszállás tekintetében azért könnyebb, mert kisebb a gravitáció, viszont nagyon instabil felülete van, tehát olyan helyet kellett találnom, ahol könnyű leszállni. Na itt a hajónak már az utolsó előtti stage van, tehát nem nagyon van súlya, de delta végig az van bőséggel. Majd talán látszani fog, hogy marad még abban a rakétában üzemanyag. Egészen addig, ameddig... Ja, igen. Igaziból nem akartam semmi bonyolultat építeni. Sokszor láttam videókon, hogy valaki ilyen összetett rakétákat épít. Nincs értelme, nincs rá szükség. Már így is túl van vállalva a pár dolog ezen a rakétán. Például az a kaja, hogy 21 napra elég. Bár az mondjuk annyira nem, de biztos, ami biztos. Na. Már is megvan. Itt egy kis science gyűjtés. Igen, itt. Ezt annyira régen csináltam, csak most nézem vissza én is. Rengeteg olyan küldetést csináltam az utóbbi időben, amiben semmi science nincsen, csak a Remote Tech-nek a szívását dolgozom fel, mert ugye elég nehéz a kommunikáció, ha próbokkal akarok dolgozni, és hát ketént azt mindenképp akarok keresni a Minmuson meg a Moonon is. Na igen, itt látszik, hogy ezt a lapos felületet próbálom becélozni, amivel nem kevés időt elpocsékoltam. Volt egy egészen hosszú videóm, kb. 50 méter volt a leszállásig, amikor is a játék összefagyott. Itt van valahol egy mentésem, talán miután meg beállok irányba, és hát onnan egy kis képszakadással, de folytatólagosan. Igen. De, na és... Jaj, hát kivárom az időt. Igen, nagyon jó, működnek a lábak, mint hogy reális teszt lenne.
Szóval utána innen felszállni azért nagyon könnyű. Tehát ez abszolút nincs gond. De a szállás egy kicsit húzós. Legalábbis a beállítása annak, hogy olyan területre érkezz, ami nem problémás. És akkor még arról nem is beszéltünk, hogy mi van, hogyha a egységek között lesz csak kettin. Itt a mentés. Nagyon-nagyon kevés üzemanyag maradt a felső rakétában, viszont a RCS-nek a fuelje az inkább az alsóban van. És itt van a vágás, ez már a második felvonás, úgymond. Igen. Na, itt próbáltam talán a hegy elé lejönni, és RCS-sel fékezem az egész kócerát, amihez van is elég monopropellán, ha jól mondom. Ezen gyorsíthattam volna. Na mindegy. Aztán a következő részekben jön egy kis remote tech hálózatépítés, és ezután a levő dolgok még számomra is ismeretlenek, tehát most csak próbálkozom a remote tech-es relé hálózatnak a fellövésével, ami nem tudom, hogy mennyire lesz aztán hatékony, de mindenképp szükségem van rá, hogy küldetéseket tudjak indítani, anélkül, hogy bárkit meg is ölök. Na, itt már látszik, hogy a hegynek az innenső oldalán leszünk, talán már átváltok rendes képre. Ezt látjátok, hogy a horizonton fékezem a rakétát. Aztán remélem a következő részek már azért sűrűbben kijönnek. Most már meggyógyultam, nem szoktam beteg lenni, de hát néha beüt a comi. Megvan a teljesen függőleges érkezés. Úgy építettem meg a rakétát, hogy azért legyen rajta elég ejtőernyő, úgyhogy 3-at kapott. A monopropellántot elfelejtettem áttölteni, úgyhogy ami lezuhan most rakéta, amiről leválasztottunk, abban lett volna még elég értékes anyag. Illetve a legnagyobb bénaságom, hogy ugye van 2 tartály, de RCS hajtómű nincs. Tehát ezt úgy teljesen elfelejtettem. És erre csak akkor jöttem rá, amikor így de jó lenne azzal fékezni. Ja, nincs is rajta RCS. Na, úgyhogy kb. Így volt. Úgyhogy Bill lassan leszel. Csinálunk némi science pontot, ami egészen kellemes lett. De majd ezt a végén meglátjátok. És ezzel elég sok dolgot sikerült unlockolnom. Aztán még felraktam pár modot, de az most még nem aktuális, úgyhogy arról még most nem kaptok hírt. És finoman. Nagyon jó. Na. Egy kis science gyűjtés. Igen, el se éri a fogsora ezért. De nem baj, így is megvan az anyag minta. Hazavisszük az adatokat. Nagyon jó, 150 science. Mystery Go. Igen, itt talán mindegyiket kinyitogattam, de ilyenkor csak az első számít igazán. És azt hiszem, hogy jöhet ki Bill. Így van, EVA. Kis szarakodás, bénázás, elengedve. És az első lépések a mínuszon. Látszik, mennyire nincsen gravitáció. Tehát a Moonon azért ekkorákat nem lehet ugrálni, rövideket lépni. Jött is rögtön az zászló. Igen, egy elég gagyi szöveg, de hát annyi baj legyen, tőlem van.
Talajminta, az is nagyon sok science, nagyon jó. EVA report, és azt hiszem, hogy már ülünk is vissza, hogy nehogy éhen maradjunk. Igen, az ászló arról kell kép. És ugye mondtam az előző részben, hogy nagyon sokáig nincs létránk, úgyhogy ups. Bill a fejével majdnem leverte a modulokat. Szóval mivel nincs létránk, de van jetpackünk, ezért jetpackkel megyünk vissza a póthoz. És beülni. Igen, itt begyűjtök minden létező science pontot, ami még mehet, működhet, de ezeket később nem mindet kapom meg, ha jól figyeltem. Mert mindig az első az, amelyik viszi, és utána értékcsökkenéssel kapok a következőkért is. Na, a üzemanyagból még nagyon jól állok, ezt látjátok? Úgyhogy gyakorlatilag mindjárt indítható a rakéta. Utolsó ellenőrzések. A lámpa kikapcsol. Hajtómű indít. Mondom, indít. Bill nem engedelmeskedik. Látszik is az arcán, hogy nem tudom. Egy gyors ellenőrzés, hogy merre nézek. Totálisan kifelé, de annyi baj legyen. Nem. Jó az irány, csak hát egy ilyen gyorsulás, ez nem túl kacsék hatékony. Na, indulás. Tiszta mézgás. Itt még nem igazán tudtam, hogy mit akarok pontosan, úgyhogy nem nagyon mentek a rakéták. Aha, itt már itt már nekiestem. És mivel tényleg, hát ennyire látjátok a Minmusnak, ennyire nincsen gravitációja, pillanatok alatt ki lehet jönni. Igen, itt 3000 méter alatt nem tudok gyorsítani. Négyszeres gyorsítással nézitek megint, azért ment ki ilyen könnyen. Nézd gyorsan. Behozom a periapszis pontot is. Egy nagy visszaessünk. Jöhet a target. Egy kis pályaszámítás. Minél közelebbi Kerbin ponthoz kerüljek. De igazából ezzel annyira nincsen dolog. Na, itt azt hiszem, hogy sikerült a kamerát a Minmusra ragasztanom, amit aztán nem tudom, hogy oldottam meg, de nem is számít. Igen, itt főleg látszik. Így van. Gyorsan csináltam egy oda-vissza kapcsolást, hogy jól jelen legyek. Egy moon encounter, ami aztán nem is jött össze, tehát így egy kicsit fura. Illetve összejöhetett volna, hogyha itt maradok az eredeti pályán. Nincs egy biztos találata Kerbinnek a szárazföldjébe. Ugye még itt nekem nincsen Deadly Re-entry mod, ezt most már felraktam. Elég vicces. Igazából nem is akartam felrakni, aztán Andrájnak benne volt egy pakjába, úgyhogy azóta fönt van, fogom is használni. Nem törlöm rá, egyetlen egy modot töröltem le, az Ector-ba nyúl bele, ahol összerakod a rakétákat, attól egy kicsit rosszul lettem ilyen
50-szeres szimmetriát, ilyen fasságot tud csinálni, amire tökre nincs szükségem. Úgyhogy azt töröltem, de minden más marad majd. Na, mindjárt beélünk a légkör aljába. Igen, ejteni nyit. Béla eléggé nem érzi még a témát, pedig már biztonságban van. Itt már SZSZ sem használok. És látjátok, még mindig több mint, hát nem, felénél kicsit kevesebb üzemanyag. 4 napnyi kaja ment el kb. 4,5. Tehát ezt az óráról is leolvashattam volna, hogy hány napos volt a Minmus küldetés, de annyi baj legyen. Na, úgyhogy ez volt ez a rész. Következő az Remote Tech lesz, de még abban nem döntöttem pontosan, hogy a felvett anyag lesz-e, vagy vadi új ismét. No, úgyhogy köszönöm, hogy megnéztétek, aztán jövök. A Science pontok, várjál, ne zárd be. Sikerült egészen 545 Science-t összeszedni, ami egészen tisztességes. Na, igaziból ennyi volt. Szevasztok!